milyen gyönyörű, szép ez a fa. Egyébként erre mondtam, hogy Mézes Kalácsház, mert ilyen kis, ez egy ilyen lakópark, gyönyörű, szépen rendbe tartva. Nekem nagyon tetszik egyébként, nézzétek meg, hogy milyen gyönyörű ez a nagy, hatalmas fa, meg az összes kis szépséges minden zöld. Na, úgyhogy ez lesz a lakás, ilyen gyönyörű növényzet veszi körbe, a fák, itt a lépcsőn kell felmenni, és itt lesz az emeleten, ez egy ilyen beüvegezett terasz, mert ugye itt a szomszédnak az nincs beüvegezve, és akkor ez egy ilyen sarki rész, ugye itt végig fönt az emeleten, de ez nem tetőtér, csak így van a stílus megcsinálva, de hogy végig nincs szomszéd sehol. Na, úgyhogy ez pont a nappaliból fogom látni ezt a szobát, és akkor ez itt végig az ablakok, ez meg az eleje, milyen szép kis pálmafa, úgyhogy itt van a főbejárat, ugye így jöttünk hátulról, és akkor itt van a bejárat, a lépcsőnk is, az is be van ott, nem is tudom minek írjuk ezt most, ilyen hálós akármi. Úgyhogy nagyon szép. Itt a másik ház mögött meg van az úszoda, illetve bocsánat, nem úszoda, hanem medence. És akkor csudi szép. Na, hát nekem nagyon-nagyon tetszik, úgyhogy nem tudom, ti mit szóltok hozzá.